Még a 2022-es ártábla van kint a Nagykállói strand bejáratánál, és van rá esély, hogy 2023-as árakat nem is fognak kiírni. Nagykálló város önkormányzata sikeresen pályázott TOP plusz forrásból turisztikai célra, amelynek egy nagy volumenű strandfelújítás is a része lenne. Soha ekkora ráfordítható keret nem állt még rendelkezésre, több mint 120 millió forintból fog megújulni a városi fürdő. A kérdés, hogy nyáron kezdik-e el, és nem nyit ki a fürdő, vagy részlegesen ugyan nyithatnak, de akkor csak ősszel kezdődhetnek a munkák. Amihez viszont szükséges olyan felújításokat elvégeznünk, amit ősszel majd lerombolunk és újra kezdünk. De mondhatok konkrét példát is, hogy például ugye a medencéknek a burkolás, ez évek óta probléma, hogy rengeteg vízveszteségünk van. A medencéknek a belső vízszigetelése, burkolása benne van a pályázatban. De ahhoz, hogy most ki tudjunk nyitni például, ezeket el kell végeznünk, le kell vernünk a csempét, újra burkolunk, és szeptemberben zárás után leverjük a csempét, és egy vízzáró fóliával fogjuk majd burkolni a medencét. És van erre több példa, ami ilyen úgymond felesleges munka, vagy pénzkidobásnak tűnik. És ugye emellett, ami nagyon fontos még, hogy a gyógyvíz minősítését a vízünknek megvonták tavaly decemberben, és ennek eredményeképpen a hívhatom, hogy klasszikusan melegvizes medencének hívtuk az ülőmedence, nem nyithat ki, csak ha kiépül bele egy komplett vízforgató berendezés, amihez egy új gépházat kell építenünk, ez egy engedélyköteles folyamat lesz majd, vagy munkafolyamat, és ezeknek, vagy ennek tudatában ugye biztos, hogy a látogatószám is jelentősen meg fog csappanni. Ennek apropóján lakossági szavazást indítottak. Április 26-áig bárki véleményt nyilváníthat, hogy szerinte a részleges nyitás vagy a teljes zárvatartás lenne a jó megoldás. Bárki megnézheti az aktuális állást is. Jelenleg a szavazók 80%-a egyetért azzal, hogy a pályázati forrást és a nyitáshoz üzemeltetéshez szükséges 30, azaz összesen 150 millió forintot a teljes felújításra fordítsa az önkormányzat. Az eredmény tükrében csütörtökön újra tárgyalja majd a kérdést a képviselőtestület. Gazdaságilag racionális döntés egy jó van. A másik oldal, amiért képviselő társaim a lakosság igényeit figyelembe véve mégis ezzel támasztják alá az ő gondolatmenetüket, és ezeket ütköztették képviselőtestületi ülésen. A másik dolog, hogy ennek újra nekifutunk, azért ennek van egyéb járulékos vonatkozásai is. Itt ugye engedélyezések, ugye megváltozik a strandnak a működési elve ezáltal, hogy nem lesz gyógyvíz. Egyéb járulékos dolgai is vannak. Illetve nagyon foghias volt a képviselőtestület, jó magam sem tudtam betegség miatt részt venni ezen a testületi ülésen, úgyhogy ezért ebben most futunk egy újabb kört, és csütörtökön már el fog dőlni az, hogy valójában milyen irányt veszünk. Azt gondolom, hogy kinyitni képesek lennénk, ez nem akadály, sőt, meg tudjuk csinálni, ha a testület úgy fog dönteni. Jó magam, én nem tudom ezt támogatni egyébként, de nyilván el fogom fogadni a döntést. Én azt gondolom, hogy minél hamarabb bele kellene kezdenünk a felújításba. Amennyiben a napstrand az idei szezonban nem nyit ki, igényes és alapos munkavégzés tud megvalósulni. Kialakítanak például egy rendezvényteret, ami akár céges rendezvényeknek is helyet biztosíthat. Lehetőség lesz a parkoló kialakítására, a kerítés felújítására, parkosításra, és egyéb munkálatok is meg tudnak valósulni, ezzel biztosítva az elkövetkező szezonok akadálymentes nyitását és működését.